Szia, először is gratulálunk, ha nem tudnátok, ő a Bad Boys egyik tagja, hát milyen érzésekkel jöttél ki így a stúdióból? Hát nagyon örültem, mint mindenki a csapatból, nagyon örültünk, és az még jobban fellobott, hogy elsőként jutottunk tovább, és már alig várjuk a következő adást, hogy újra színpadon legyünk. Mennyit készültetek erre a produkcióra? Hát minden nap 3-4 órát táncoltunk, és este, és mindig későn értünk haza, aztán már kicsit fáradtak voltunk, de hát meg lett az eredménye. És nem megy ez a magánélet rovására? Hát de az a baj, hogy egyre kevesebbet találkozunk a barátnőmmel, de a szabadidőmet mindig rászentelem. Ezek szerint neked van barátnőd, tehát te már így kiestél a Pixiesből. Igen. Hányan vannak még itt szólóban? Hát 8-an. 8-an? Az elég jó arány. 80%-a, igen. Ezek szerint így, aki ide jön, annak így van esélye esetleg valami kis? Hát van, mert a fiúk keresik az igazi. Az igazit? Igen, az igazit keresik, és nagyon magányosak, és gyerünk lányok. Nyilván, hogyha tovább jutok, akkor hétről hétre újat kell mutatni, és egy koreográfiát egy hét alatt összerakni, az nehéz. Készültök előre, vagy ezt így hogy oldjátok meg? Most igen, készültünk előre, már nagyjából megvan már 2 produkciónk, csak fejbe még. Így amúgy mennyi idő, hogyha nincs ilyen feszített tempó összerakni egy ilyen koreográfiát? Hát igazából annyi idő alatt rakjuk össze, mint amennyi van. Ugye van egy hónapunk, egy hónap alatt rakjuk össze, de ugye egy hét, akkor egy hét alatt kell összeraknunk, és úgy sűrítjük össze. És akkor egy hónapnál mindig nagyon lazsálás van, meg lustaság, mindig késve jövünk, de össze tudjuk szedni magunkat, hogyha kell. Te honnan jöttél, vagy hogy kerültél Magyarországra? Hát én Vietnámból jöttem, hát 6 évesen jöttünk át ide, anyukámmal, meg a hugommal, és azóta itt vagyok. Hát köszönjük szépen, és még egyszer gratulálunk. Én köszönöm. Peace now on.